Na hello, sziasztok, srácok! Megmutatom, van egy öreg diófám, ami teli van mindenféle káros folyadékkal. És most megpróbálom megtanítani az öcsémnek, hogyan kell leszíni egy diófát. Rögtön gyertek és megmutatom. Let's go! Itt van az öreg diófa, mindjárt rögtön hozom a csőt. Azért, ez a cső azért van itt. Ember. Na! Szíd meg! Megmered szíd? Vigyázz! Fejedet letartsd, bele szíjad, mert olyan büdös, mint a kolera. Kirántod! Na, még egyszer egy próba. Akkor fogom. Várj, mert ebből már jött ki dzsuva. Na. Várj, mert ebből már jött ki dzsuva. Lefele tartsd, lefele. Lefele, hogy tudjon folyni a trutyi belőle kifelé. Máshogy nem fogjuk tudni megmenteni a fát. Lefele. Látom, hogy jött. Most engedd el. Vigyázz, meg fogod szívni, ez nagyon rossz ízű lesz. Ragd le. Na, mindjárt megmutatom, hogyan kell. Mindjárt felállok ide. Megnézem, hogy milyen mennyiségben van. Úristen! Aki felkendelsz. Egy poharat nem rakok oda? Ebből nem lehet pálinkát csinálni? Nem. Biztos vagy benne? Nem, ez méreg. Nem méreg, egyáltalán nem méreg. Csak öli a fát. Így van. Megöli a fát. Ja, főtelik vele, aztán ki fog korhadni. És hány éves ez a fa? Hát, ő 1922-25 környékén ütették, a falu legidősebb diófája. Még falu? El tudnám mondani a falu történész, de szerintem ő se tud róla konkrét magyarázatot adni, hogy ez a fa miért lett ilyen, és miért nem vágták ki, és még miért él még ennyi éven keresztül velem. Mindig vigyázok rá, takarítom, minden jót megteszek érte, hogy még mindig éljen. Köszönöm! Köszönöm szépen.